A Karcagi Györfi István katolikus általános iskolában megtartották a fecskeavató ünnepséget. A Karcagi Györfi István katolikus általános iskolában megtartották a fecskeavató ünnepséget, ahol az elsősök fogadalmat tettek szüleik, tanítóik és alsós társaik előtt. A fecskeavatót hagyományosan rendezzük meg iskolánkban. A kis fecskék, amikor megérkeznek, ők az elsősök. Megvárjuk, amíg valóban iskolásokká válnak, és ez körülbelül egy hónap, amíg beszoknak az iskolába, és akkor felavatjuk őket igazi györfisekké. Ez egy szertartás már az iskolában. A barátság, a szeretet és a tudás fája mellett felsorakoznak a kis elsősök, melléjük állnak a nagyok, a nyolcadikosok, és elmondják a fogadalomtételt. A nyolcadikosok apró ajándékot adtak át a legkisebbeknek, akiket ezután az alsós társaik műsorral köszöntöttek. A fogadalomtétel után megajándékozzuk őket, most az ajándék egy emléklap lesz, mindenkinek egy névre szóló emléklap, és egy kis vonalzó, amelyen az Isten hozott felirat áll. Ezt a nyolcadikosok adják majd át Ilyen nekik. Noroszné Millinghofer, itt a kolléganőm készül a táncházzal is, és akkor mindenki táncba jön, fején a szalma kalapjával, aztán itt az udvaron lehet látni a madárijesztőket, úgyhogy gondolom, hogy most már minden együtt áll a vigasság elkezdéséhez. A délután második részében szüreti mulatság vette kezdetét. Ugyanúgy hagyomány az iskolánkban a szüreti mulatság, és ezt összeszoktuk kötni a fecskeavatóval, és ez a mai napon is így lesz. 8 helyszínen várja majd a vásári forgatag a fecskeavató után a gyerekeket, ahol a krajcárjaikat költhetik el. Minden állomáson egy krajcárért lehet valamilyen tevékenységet végezni. Van, ahol mustot lehet inni, hiszen a csősztől megszerzik majd a gyerekek a szőlőt, amit aztán a mustoldában majd kifacsar a mustoldás. Aztán tovább mehetnek, és szörpöldét is megkóstolhatják, a szörpöt, amit szülői felajánlásból kaptunk. Aztán zsíros kenyeret tehetnek, aztán halacskát pecázhatnak, célba dobhatnak, erejüket megnézhetik, hogy milyen egy következő állomáson. Ezek ilyen helyek. Aztán zsákba macska is lesz majd. Mindenki húzhat magának zsákba macskát. Tegnap nagy szorgalommal csomagolták a tanítónénik a zsákba macskákat, úgyhogy mindenkit érdekes ajándék vár majd a zsákba macskában. Itt köszönjük szépen a szülőknek a felajánlását, hiszen nagyon-nagyon sok plüss érkezett, amelyek közül van a zsákba macskában is, de azon kívül még más ajándékok is várják a gyerekeket.